Szép jó reggelt mindenkinek, sziasztok, urak és hölgyek! Folytatjuk a Hogwarts Legacy-t, ott abba hagytuk. Ha jól tudom, ilyen mellékküldetéseket csináltunk, illetve én is este még mellékküldetéseket csináltam, hiszen a 22-es szintet el kellett érni, ahhoz, hogy menjünk tovább jobbra-balra. Úgyhogy a kötelező mellékküldetéseket és a kötelező varázslatokat próbáltam megcsinálni, úgyhogy azokat nem láthattátok egyébként. A többi, ami varázslás, gyakorlás, tehát mondjuk még van a 2 átok, amit nem tudunk, meg azt hiszem még van 4 varázslat, amit nem tudunk, tehát azt kell még megtanulni. Utána meg már patika, úgyhogy utána már nem kér semmit se a játék. Most nagyjából ilyen másfél óra lesz a live, tehát ilyen fél, 3-4-1-ig tudom nyomni nektek, utána sajnos mennem kell, hiszen nyomom ezerrel a takarítást, hiszen a srácok, barátaim jönnek hozzám, úgyhogy muszáj lesz takarítani. Már igazából csak a maradékok vannak, meg az ágy, és meg vagyunk, tehát ezzel nincs probléma, csak tudjátok, hát azért ne ilyen atomháborúba jöjjenek be. Jobb szó nem jutott eszembe. Amilyen gyorsan betöltött, nem is gondoltam erre. Ja, úgyhogy 22-esre felvittem, ugye 20 és 3-4-nél tartottunk, és nagyjából a 22-nek az elején járunk, tehát szintügyileg ennyivel változott amúgy az egész, tehát ilyen tényleg ilyen francos mellékküldetéseket csináltam, semmi köze a küldetése, vagy a sztorihoz, úgyhogy ahhoz nem nyúltunk. Na! Nyilván nem hoztam megint vizet, úgyhogy egy óra múlva el fogok innen menni. Vízért. De addig játszunk. Azt mondja, hogy kezdjük akkor szerintem a gyengébbikkel. Ami, szia Viktor, ami szerintem egy 20-as lesz. Várjátok, azt mondja. 21-es. Beszélj Amittal. Aha, az a kobold csávóval. Nagyon jó. Akkor megtudott valamit, úgyhogy oda kell menni. Basszold. Ilyen messze van. Már lehet repülni. Hopp. Na, beállítjuk szépen. Na, Mizu tanítás nélküli munkanap. Érdekes, a többieknek meg nincs tanítás nélküli munkanap. Hát hogy a faszba van? Ilyen suli kellett volna nekem. Mikor volt tanítás? 4 évben, ha volt 2-szer, akkor már örültem. Értem. Hát ez szomorú, hogy ide nem jöhetek be leszállás nélkül, úgyhogy... Hát akkor így. Ugyanaz a zene volt. Hallottátok? Csak egy kicsit átdolgozva nyilván. Be kell menni legfelülre? Szerintem igen.
Nem hagytunk semmilyen field guide pages-t. Fú, ez a bohóc, ez kikészít, bazeg. Várjál! Wait a momentum, sir. Hát ez nem jó, sajnos. Ez nem itt van. Jóval messzebb van. Revelio. Sajnos igen. Hát, ja. Az másik oldalt lesz. Egy várjál? Nem. Nem, azt hittem, de nem. Off on another adventure, are we? Are we? Ki van nyitva minden. Szia Andris, sziasztok urak. Minden ki van nyitva egyébként, és télen nincs hideg, tehát csak kérdezem. Felesleges fűtés megy, ahogy látom. Konkrétan úgy jön be a hideg, ahogy akar. Vagy csak én értem így? Ezt befogjuk. Ja, hogy nem tudjuk. Jó, hát akkor nem. Akkor nem fogjuk be. Semmi gond. Hello there. Hello there! Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this Asta. to do with the Oké, goblin jó. I saw you with Oké, in jó, Hogsmeade? Andris. It is. His name is Lodgok. Szia, Dávid. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Na, akkor menjünk. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Ja igen, megvan? Nagyon jó. 1900 méter... Biztos, hogy nem fogunk oda sétálni, ezt most mondom. Tehát ezt most halkan így elmondom. Nem mondod komolyan, hogy itt a leghamarabb izé. Jé. Jó. Jó, akkor majd az lesz az én magánfeladatom, hogy ilyen fast travel-ös helyeket megszerezzünk, kinyissuk. Travel broadens the mind. Így is még 1000 méter, bazeg. Jajjaj. Jó, hát beállítjuk. Mondjuk. Így. És akkor most megy. Addig beszélgetünk. Hála Istennek ez ilyen önműködő, úgyhogy nekem nem kell mozogjak jobbra-balra. Kérdeztétek, hogy... nem is tudom, meg ki kérdezte, de kérdeztétek, hogy csak Hogwarts Legacy lesz? És akkor én mondtam, hogy nem. Most oké, hogy a Trash Horrorral végeztünk. Ugye a 616 Games-szel végeztünk, de... én nagyon szeretnék mindenféleképpen nyilván más játékot is behozni, hogy ne csak ez az egy legyen. Nyilván. I know a Merlin trial when I see one. Nagyon jó vagy, de most nem érdekel a Merlin trial. Revelio. Na szávos. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it.
Különben hogyan várta volna el Goblin Kind, hogy visszaszerezze a sisakot? Úgy tűnik nem akar jóvá tenni a dolgot. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of Ja, rational és le lett véve expectation a, when it comes to a Ranrock. maszk. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin Jó, ezeket a tárolókat kell Come megkeressük, to my friend srácok. our meet. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. Úristen, miért őt I kértük can, meg? Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Oké, let's go. Our meet Let's and I go, can do menjünk. this. I will await your return. Nagyon jó. I shall see you soon. Na, Amir. Gyere, papa. Esvánder tojás, és ezt be is lőjük szépen, hogy... Travel is What? always much more enjoyable with a friend. The door is looking at us. Reparo. Ó, a reperós Yes, kurva. of course. Papa, hát már régóta megvan ez a képesség. Hogy nézett a szem? Ki a fasz volt ez? Ki volt ez? Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Aha. I Készítsed a... cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. 3 pénz, ezt Look miért at this teszik ide? lift. Impressive workmanship for so simple. Incendio. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Hú, ez nagyon menő lesz. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Reál? Accio.
Nagyon jó, nagyon jó. I've read about Kis mines loot like this. legalább. It seems like something else altogether. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this one. Woo! How good at sneaking about. You'll see. Oké. Basz meg, így basz meg. Ranrock is sure to appreciate the extra work we're doing. Where are those footsteps, Alice? Hát ez baj! Az anyád úristen itt! Nyerd anyádat! That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Amit, nem Amir, bocsánat, Amit. Nem Amir. We're being watched by a door. I'll be quiet. Megint elbújunk akkor. Hát de ez nagyon komoly. Hát ez nagyon komoly, ez nagyon menő. Ez sokkal jobb képesség, mint a izé. Mint a mondjátok már a bájtal, hogy bevesszük és akkor 4 másodpercig nem látnak. Hagyjál már, hát I így se feel like a látnak. character from one of the adventure books I read during the summer holidays. És ez az Amit, ez kész, Let's take a look halló. around, Amit. See if we can find any plans. Found a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. Curious. What could they be building? Curious. I'm very curious. Na, azt mondja, hogy... Lesz egy-két loot azért. Ez a konyhájuk. Amúgy. És erre mi van? Erre jöttünk? Nem erre jöttünk. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're Valami building nagyot something építenek, de rather mit? large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. Mhm. Az a baj, hogy... igen. Elfek által készített elefántcsont kesztyű, basszod. Wow. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Why is a grapple you are? Who's that? Hát ez kurva nagyot megy! Jó. I don't think you know.
Kerüljünk csak? Légy szíves. Ajaj, ebben van. Mi van? Itt mi van? Valami titkos secret place. Hát az annyira nem volt titkos. És hát nem volt jó secret place. Amúgy megtalálok ilyen titkos helyeket, és Petrifisztú tálusszal kell még 2 embert legyőzzek, és akkor mit kapok? Soha nem csináltam meg egy párbajt se. Hello? Kurva anyátokat. Jó, hát ez nem ért semmit. Miért megitveri a faszomat? Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Miért, öcsém? Incendio. Nagyot néz. Accio. Aha. Nagyon jó vagy. Kérem szépen. Felvesszük ezt a... Úgyni. Bár nem fogjuk használni, mert nem nagyon megyünk a kívánságok szobájába, vagy... Milyen szobába megyünk? Milyen szoba van? Királyság, kívánság... Majd a 2-est kell megnyomjuk. Őrszem. Merénylő. Itt lehet tovább menni amúgy. Ja nem, eddig lehetett, bocsi, akkor mégse lehet. Jó. Minden fos megtalálunk egyébként. Szükségszobája, azaz, köszönöm. Nem jutott eszembe. Felmegyünk, ezt le is ütjük szépen. Vagy nem megyünk fel? Precifis Tutalus. Tutánus. Thanos. Ja, hogy itt keresztül lehetett volna jönni. Vigyázz már, amit, mert azt meg észrevesznek, gecó. Most nem jó, nővérem, bocsi. Meg is írom neki, hogy most nem jó. Na, igen. Várjál, akkor most le kéne menni, mert... Ó, bassz meg. Íha. Nem vett észre pont azt, amilyen izék nyomik.
I've been fighting since before you were born. Hát a kur... Was that your best? That was meant for me. Easily. Hát ez semmivel nem lehet! Kurva anyátokat. Jó, tehát csak rám jönnek. Miért is? Tehát miért csak rám jönnek? Kérdezem. I won't rest. Anyát fatta. That should be the last of them, Amit. Hát jó, nyilván kicsik, várjál meg. Ó, még nem jó. Még nem jó. Na, valamit fel kell melegíteni. Ez múltkor is így volt, és akkor... Nem. Yes, of course. Ja, onnan a másik oldalról lesz. Aha. Nagyon jó. De még azért egy kicsikét nézzünk körül, csak egy kicsit. Jó, várjál, itt a fő küldinek a vége. Akkor még nem. Ó, jaj, ez meg felvinne minket? Jó. Akkor nem. Akkor megyünk tovább. Akkor megyünk itt tovább. This is not good. They're building enormous drills. Hatalmas Bigger than this fúrókat mine could építenek. contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Nagy valószínűséggel Roxfortot akarják lefúrni a faszba. I need a moment to catch my breath. Bocsi, This Amir. was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. Nincs semmi. Revelio. Ezt ki tudjuk nyitni? 11-es szintű zár. Jó! Akkor ezt nem nyitjuk ki. Az alahomorét nem fejlesztettük, úgyhogy arra már nem volt időm, bocsi. Így is éjfélig voltam fenn, srácok, úgyhogy... We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Valóban örvendes látvány. Azért ez már mondat, öcsém. Jó, hát 1800-as kölyök az máshogy beszélt, mint egy 2000-es kölyök, tehát azért... Mint mondjuk én, tehát 2000-es évekbeli Tomi. Vagy mint egy 1908-ban született Tomi, tehát az máshogy beszélt volna, mint most. Can we please talk about what... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Akkor mi a faszért jöttél ilyen Now, suliba? if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? Elám. I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without Így egy further könyvet. ado, adieu. Várjátok már ezt. Ezt hadd pikápoljam már. El. Ja, jó! Úgy. They're building enormous drills.
We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. Heten vagyunk, I've been sziasztok wondering urak about és something hölgyek! else you said Üdv before we entered mindenkinek! the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. Ez egy varázsló volt? She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. Ah, She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle. de on fáj my a own. karom, srácok. We parted bassz. ways, with her promising to sisakot share what she'd learned. Azonnal le kell cserélni. Ha van More of másik Ranrock's majd. recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming Ja, all of hogy them. Ranrock az nem volt I rossz could no ezek longer szerint, tehát remain azzal a part of sötét erővel you, találkozott, és Lord Doc, azért for lett telling me rossz this. Ranrock. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Oké, az érdekességeket mondott a csávó most azért. Tehát mondom, ez az nem volt rossz. Várjál, még ezt vegyük fel. Nem tudom már felvenni. Beszd még. Jó van akkor. Akkor megyünk tovább, ami pedig... hol is van? Megyünk tovább. Várj, a küldetés először, a bánya árnyékában. Igen, Sebastiannel fogunk találkozni. Anyám fasz, a 3000 méter, hagyjál már. Innen megyünk. És szépen az összes... az ott lévő 2 ízét, ezt fel fogjuk aktiválni. Így van. Tehát ő is egy jó goblin volt, vagy hogy mondjam. Na! Igen.
you up to now? Forduljunk meg. Nem akart megfordulni a karakter. Semmi gond. Hoppá, bocsánat, elnézést. Jó hideg lehet, baszod. This place has seen better days. Do you really think you can take on? Hülyaj! Hajajajajajajaj! Jó, most ez jön. Jó, hogy már itt van bent. Aha. Na. Így. I thought my owl Hát might pique your igen. interest. Oh, cső, Sebastian! I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that had struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Így. Bam! We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have Stealth that rune best, symbol we stealth, found on the megyünk. triptych. If there Úgy, is ahogy a szoktunk, connection, I stealth. suspect we'll see that Isi symbol again. Vibrontalus, vagy mi? After Precifictutalus. Csak ön után, de kedves vagy. Ja, hoppá. Hoppá, várjál, Sebastian, rossz vele indultunk el. Semmi gond. Aha, és itt lesznek geci sokan. There they are up ahead. I'll let you lead. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Mennyien vannak, bazd meg. Szerintem nem ez a hely az. Elmegyünk mellettük mondjuk, így szépen. Nagyon jó, gyere This is going Sebastian. well. We make a good team. Hát ez We jól do megy. at that. Once Eddig again, jól we ment. could fight our way through, or be discreet. You know which one I'd choose? Perhaps we can find an alternate route up ahead. Sneaking around has its appeal. Hát igen. Én ezt jobban várom. Már várom a tavaszt, hogy meleg idő legyen, hidegtől már elengem van. Hát igen. Bár mondjuk, de haragudj, de most is milyen jó idő van. 10 vagy 15 fok van nálunk. 10 talán. De annál lejjebb nincs. Süt a nap ezerrel, már le kellett sötétítsek, hogy ne izé vágjon bele itt a videóba. Mint a kamerába, bocsánat. Hát ezt jó megkerültük, öcsém. Hú, bazd meg, mint Sam Fisher, olyan vagyok. Ebben a játékba. Ennyi volt. Dear Dur! Keressétek meg a runa szimbólumot. Hopp. Better or for worse, we're in.
Mind a ketten precifiztú táruszt kéne nyomni. This mine looks like a tomb. Bocsi! Closed after accidents were reported. Now I see why. Incendiary. Basz meg, mindig rossz dolgokat kapok csak. Hát ez hihetetlen. Nem kapok csak rossz Don't dolgokat. see any goblins Nem in is these értem. webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Új. Extreme danger. I will make you pay. Expelliarmus! Confringo! Incendiary. Nagyon jó vagy. Ranrock's loyalists are in here. Too many. They definitely think there's something here they want. Nagyon jók vagyunk. Revelio. Mi van? Ja, alattunk nem vettük fel, fassa. Vagy még nem mentünk le annyira. Gyere csak egy kicsit. Accio. Guardium Leviosa. That Oh, ledge is good. awfully high. Any ideas? Nem tudom, miért nem tudom meg a Guardium Leviosa-t, de csak ennyire akartam, köszi. Accio. Guardium Leviosa. Jó, hát... Oké, jó. Nálunk is így legalább elviselhetőbb. Ja, alig kell fűteni már. Úgyhogy jó, azért már megyünk ki szépen azért a melegbe, hála Istennek. Or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any Smash it. Really? Should have thought to conjure stairs. Jó. Ezt fel kell építeni, ezt már most látom. Fel kell építeni. Így van egy hídunk faszán. Incendio. Van egy dobozka, de nyilván szarabb cucc lesz benne. Vagy azonosítatlan fejtárgy, igen. Gondolhattam volna. Új. Gyere csak, pókicám. Expelliarmus. Azt tudtam, mi a fasz van. Incendio. Figyeljetek, nekem a tűz a jó. Ezeknek a tűz a jó. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Most már jobban alszom. Hát igen. Kész, és ilyen fos dolgokat kapok. Oh, we're making Hihetetlen. quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. Ezt kérem szépen. Na, végre egy normális sisak. Halleluja. Ez mind fos. Ja, nyilván, de csak majd 23-as szinttől tudom felvenni, úgyhogy fasza. Ezt is majd csak 23-astól tudom felvenni. Jó.
Jó, jó, jó. Ez meg ugyanaz, mint ez, csak ez rendkívüli. Ez rare, ez epic. Úgyhogy inkább epicet tartom magamon. Jó. Ránéztem és abba hagyta. Megállt a fal. Megállt a fal. Jújjúj. Sok a pókica. Incendio. Ez anyád úristen itt. 20 pénz, 21. Az jó. Az jó lesz. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? Az a baj, hogy kéne egy precifistutálus. Not quiet enough. Kurv! Rather have wise coming back this way. Basz meg! I won't rest. Incendio. We're not finished yet. It's almost Új, ott már nagyon nagy pókica van. Új, itt mellettem nagyon nagy a pók. Azt a rohadt! Basz meg! Jajjaj! Póki-moki! Anyád fasza! certainly cleared the room. You're not a bad chap for a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Egy kis beszólogatás ezért történt a két ház között. De jó barátom a Sebastian, úgyhogy nem árulna el. Incendio. Incendiózzuk itt ki, köszi szépen. És valahogy... Ezt ki kéne nyitni azt ott, vagy... Now, a rune symbol above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Várj, mert 3 szokott lenni, de csak 1, 2... Valamedikot nem látom. Incendio. Valahova kell nekünk ez a cucc. Valahova kell nekünk. Ide kell. Ide kell. I wouldn't be surprised to find a couple more runes. Ja. Jaj. Incendio. Wasn't expecting that. Puff. Nagyon jó. Világ, mint a vizes ködben úszott volna vissza hozzá. Mennyi ideig voltam eszméletlen? Csak a szemére emlékszem. Üres a bánattól, igen, de ugyanakkor emlékszem, hogy eufóriát éreztem, ahogy néztem, ahogy a fájdalom eltűnik. De aztán minden kezdett megváltozni, mikor elestem. Biztosan beütöttem a fejem. Nem érzek és nem látok nyomot, de a fájdalom lüktet, csak remélni tudom, hogy ez nem a fekete halál. Elvégre legalább már nem fáj. What do you have there? A journal entry by Isadora. Sebastian, Hopefully it will I help think us I found unravel more of something. this mystery. A canvas piece. Egy vászondarab. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all.
Still, something about this place feels odd. If the Előz. triptych led us here to find this bit of canvas, we can Sebastian probably assume that terveznünk Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. Jó. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek Revelio. out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Jó, ez lesz az 3-as könyvtár. Itt tudunk átjönni. Magic-kel. And now for the moment of truth. It has to fit. Nyomjuk. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Mi az, hogy nagyobb I bajba know vagyunk? that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A Egy friendly barátságos goblin. goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Miért hallgatnék egy ilyen tudatlan ember? Ezt most kaptuk. Előjött a Slytherin vér. You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Huh. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I needed to tell you what I've learnt. Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the Anno scriptorium. akkor ezek a He izék didn't nem want his voltak knowledge shared with betiltva. anyone who was afraid of the power of Tehát dark régen magic. ezek a izék városlatok nem voltak betiltva, hanem megtanították megvédeni egymást. Ezekkel. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it. Because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic. Ő megörül, which, hogy from what I can megkínoztam. tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Értem. Nem I see keverjük bele no reason Ominit. to involve Ominous. I'm Ominit. glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Jó. I have thrilling news. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Jó.
Na beszéljünk Ominusszal. Ominus? I am not letting this go. Óhe. Kiég a kettő. Ominous, Sebastian Csak meant később well. I Harry know what I Potter heard. érájában voltak You knew betiltva. I Nem, would most is agree be with this. vannak. Going Most is after már that be relic vannak is tiltva. not a good idea. Ez Sebastian doesn't nagyjából even több száz realize éve. it, but he's as Évről volt szó. irresponsible and reckless now as his parents were Yes. years ago. Ez It's why they korábban nem died. voltak betiltva. Még korábban. Most már be vannak, most is be vannak tiltva. Poor Anne and Sebastian. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I can't lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. Miért nem néz rám? Sebastian pursues this. Ja, no mert further. vak, But bassz if you meg! think he might, please let me know. Ja, vakapali? It would mean a Úristen, úristen, nem tudtam. Vakapali? Srácok. Most ezt full véletlenül mondom, hogy a faszért nem néz rám. Bazd meg, lehet, hogy vakapali. Istenem, Tomi. Jó! Nézzük a következő küldetést. Azt mondja, hogy... Az igazgatónő beszél. Szükséges szint 23. Akkor a bombárdát mondjuk megszerezzük. Azt mondja, szerezz egy dirikavlt a napzsákkal. Dirikavl? Szerezz egy óriás lila aranyot a napszkállal. Jézus ereje. Mindjárt megszerezzük, pillanat, semmi gond. Azt mondja, hogy... igen. Azt mondja, hogy... Dirikovl. Hogwarts Legacy. Igen. A Hogwarts Valley-nél lesz. Jó, várjál. Aha, tehát itt a világtérkép. És itt lesz. Itt lesz valahol. Aha, és mutatja is. Ja! Bazzeg, hát akkor menjünk ide. Ja, hát mutatja is. Bocsi, srácok. Mutatta is, baszki. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Hát ez nem az, akinek gondoltam, hogy kell. Hopp. Now, I'm only trying to help. Mi a büdös fasz ez? Oké. Jó vagyok. Meg is van egy. Nagyon jó.
Settle yourself. I mean you no harm. This could prove dangerous if I'm not careful. Hú, itt volt egy izé, These bassz rocks have meg. seen better days. Így halott. Semmiből, baszki. Na ezt itt, ezeket felvesszük, mert plusz pénz. Mert plusz XP, bocsi, és most az XP-re hajtunk nagyon. ...50 XP, nem sok, de valami. Most a 3/4-nél vagyunk. 22 és 3/4. I'll have taken your life before you even realize it's gone. Na várjál már meg! Puff! Assignment's all finished. Nagyon jó. Van egy pontom. Szóval akkor gyorsan nézzük már meg, hogy mit tudunk. Szükségszobája, az leszarom. Szükségszobáját. Lopakodás. 22-szer petrifitot állsz egy olyan hatástartományt bocsát ki, amely hatása lehet a közelben lévő ellenfelekre is. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, skill point. Az előtteli, jaj, de szuper. Nagyon szuper a Precifis Tutalus. Tutanus. Na. Jó, de szuper fasza. Azt mondja, hogy ide kell jöjjünk, akkor... ez így jelenleg nem elérhető. Anyád fasza. Na most elérhető? Úgy. Hát de mekkora giga nagy béka volt. Ezzel fogunk most varázsolni, vagy mit csinálni. Bestia órán kell részt vegyek. Na itt vagyok, tanárnéni. Jó, de ez nagyon cuki. Úristen, de cuki. Hát az milyen cuki volt. Wow. Excellent. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Jó. De még ezt csinálom, bocsi, úgyhogy várj I egy take kicsit. it you're ready I to... completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Jó. Tehát I will, abszolút. I will hold you to that promise. Abszolút csak ekkor Now, használom. you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go Jézusom. ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Hoppá. Sikerült. Megvan, megvan. Bombarda! Akkor ez egy ilyen bombás, bombarda... Well done. Now, Hát mondjuk... ennek a helyére. let's put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. Bombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control.
Hát akkor... Excellent. You have it well in hand. Szerintem marad ez. Szerintem maradjon ez. Jó. Az a baj, nem tudunk csinálni küldetést, tehát most tök jó, hogy most a Sebastiannek is ugye itt van a izél, de... Várjál, te tudok. Várjál, de tudok. De tudok találkozni. Hol van? Anyám valaga, hát miért ott van? Jé! Hát akkor világtérkép. Jó, hát akkor idáig eljövünk. De ez nagyon jó, hagyjad már, hát milyen... sebzésben nagyon ott lesz szerintem a toppom. Ilyen 300-at biztos, hogy levesz az ellenféltől. It's like a place right out of a storybook. Várj, adjuk el a cuccainkat itt a úriembernél. Tudjunk felvenni még. Nice to see you again. Nice to see you as well. How can I help you? A bajszodat What do venném you have meg. for sale? Fasságokat árul, What úgyhogy are azt we in the nem, market for today? az nem érdekel. Ezt a kettőt meg még hagyjuk. Nagyon jó! Have I mentioned you're welcome to stop by anytime? Mivel végtelen pénzük van, ezért így elég fasz amúgy. Így azért. Na! Katakombáknál találkozunk Sebastiannel, de még mielőtt találkozunk Sebastiannel... Egyszer... háromszor... Alatta meg harcolnak. Mysterious and a bit unsettling. You're here. Good. Hozok vizet. Pillanat, srácok, jó? Már is. Folytatjuk tovább. Csak kell víz. Ahogy... Ahogy ide jöttem, srácok, már ennyit meg is ittam. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's Yeah, students stumbled no. upon the relic during an assignment Ciao, to study Tia. sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student,
They weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Mehet. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Így van. Így van. I'll be interested to compare Nem what szabad, lies nem inside szabad, to nem what I've read szabad, about this mert catacomb. elmondja egy tanárnak, az meg kirúgnak minket emiatt, az nem, ez így nem, az nem jó. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to Sikerszaga, hát reméljük. Ezt nem viszem el, bazd meg. Ezek látnak, anélkül is, semmi gond. Az At anyád least now we know úristen. we're not alone. Hoppá! Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Tök jó, hogy magától Guardian Leviosázik. Ez tök jó. Incendio. Nem kell nekem itt Guardian Leviosázni. This room is taller than it looks. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Accio. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Na jó, menjünk tovább. Találjuk meg az erekét. Bombarda. 200-at sebez, baszol. Ezek csak ide egy... Incendio. Expelliarmus. Na, hát fröccsöm. Rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Nem tudtam leütni, vágod. Várjátok meg, mielőtt tovább megyünk. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Jó. Incendio. Confringo. Incendio. Bombarda. Confringo. Sebastian, hol a faszba van? Incendio. Incendio. Nagyon jó. Ezt fel is tesszük. Ezt fel is tesszük. Hát plusz 8. Jó, a semminél jobb. Semminél jobb. Nagyon jó. Ezért megérte ide jönni. Nagy valószínűséggel ezzel jött ide Sebastian, mert ezért mellékvágány. És akkor itt meg kell találni az erekjét. Hopp. Itt lesz valami. És pénzecske. Hát 20 is valami. Azért. Accio. Nem. Akkor... Így, aha. Akkor ez lesz a jó We're in the megoldás. tomb.
I assume eerie sounds come with the territory. Ezt fel lehet építeni? Repair. Nem. De komoly lett volna. De sajnos nem. 2 pénzt, minek teszünk ide? Nem is értem, meg 10-et. Felfoghatatlan. Inkább ne is tegyenek semmit. Ó, meg van olva. There's something here by the altar. Bolond módon megemlítettem az erekét a jelentésemben, és emlékeztetek, hogy hagyjam ott, ahol fekszik, de a kutatásnak előbbre kell kerülnie, mint a szabályok iránti hűségemnek. Érzek valamit ezzel az erekével kapcsolatban. Azt mondták nekem, hogy angol tölgyfa pálcák által kiválasztott személyek erős intuícióval rendelkeznek, hiszek benne. Ezért amikor senki sem figyel, cselekedtem, megidéztem 2 barikádot, hogy elszigeteljem az erekét, az ősök bocsássanak meg nekem, de az ő csontjaikat használtam fel kulcsként. Tervezem, hogy visszatérek hozzá, de előbb fel kell készülnöm a következő feladatunkra, az Imperius átok megtalálására, a varázslat állítólag jó használható az ellenség ellen. What did you find? Hogy a Imperiust meg kell... Looks like part of a student's diary. De mi honnan tudja az Imperius meg az ilyen a csávó? A Crucio Imperius, azt honnan tudja, hogy hogyan kell... Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Jó. There's more to this than even I imagine. Jó. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Incendio. Expelliarmus. Várjál. Bombarda. Ó. Értem. Vagy nem? Barikádon keresztül. Accio. Guardian Leviosa. A Wingardium Leviosa, de nem baj, megcsinálja a csávó helyettem. Ó, itt nincs több, és akkor még itt van a Wingardium... Wingardium Leviosa. Leviosa. Nem Leviosa. You've done it. Hát megint. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. A csontjába Before we éreztem, trudge de on komolyan further, I pali. just realized something. The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a Így lot van. at stake.
You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Egy 4-es. Imperio. Ez... Here we go. Something troubling ahead. Akkor az Imperiót, azt benyomjuk mondjuk ide. Mondjuk, ami egyébként 2 varázslat van, amit nem tudunk. A Flipendo és az Avada Kedavra. Ezt a 2-t még nem tudjuk, srácok. Na. Anyámot! Úgy. Another barricade. Considering how well Oh, you did on the bazd last meg, one, it should be a cinch. várjál, mert... How bazd. gracious of you. I try. Incendio. Incendio. Itt van-e valami? Ugye? This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. 50 pénz. Nem rossz. Jó. Jó. Még van időnk egy kicsi azért, még bőven. Inkább úgy mondom. Incendio. Leviosa. Várj, nem jó. Nem jó. Vagy de? Várjál. Accio. Guardian Leviosa. Appears some of these stone tablets have 2 rune symbols. That has to mean Accio. That worked. Keep going. Fogjuk rá egy működőt. Accio. Guardian Leviosa. Gyere csak utána. Gyere csak, Csonti Monti. Ja, még kell egy? Ja, bocs. Akkor úgy van, hogy... Guardian Leviosa. Ja, hogy már kinyílt, csak én hülye így nyomogatom, mint egy fasz. Értem. You Semmi are gond, head Tom. and shoulders above these bones. Nicely done. Jaj. Ha! Ó, bazd meg. Jaj. I see why Slytherin's student was so entranced with this No. place. Hát nézd meg. Ah. Na. Most már jó lesz. Az anyád úristen, mit? Bazd meg. Expelliarmus. Bombarda.
Hoppá. Megnyalunk egy ilyet. Hát nagy a baj azért most egy kicsit. Bassz meg! Ajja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 j! Bazd meg! For a moment there, I thought that'd never end. Oké. Annyi pólfogat szedtünk össze, gyerekek, hogy egy egész családot alapíthatunk majd ebből a fogból. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on, don't give up yet. Accio. Elcsük. Az erekje bőséges lehetőségek rejt magában. Lehetőségei nem csak a varázslófaj, hanem a világ javára válhatnak, de a szándékának megvalósításához szükséges sötét áldozat túl nagy lehet. Amíg nem tudunk többet, kérlek ne vedd el ezt az erekjét. Sebastian, the relic! Look! Could it be? Hát nem küldítbi, The hanem note az and az. rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Hú! Mi gyerekek vagyunk. Ezért... I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Jó van. Ki a faszom? Mi a fasz keres itt az Ominis? Ominous. Ez Ominis? Mi a fasz? Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows I won't step back from a fight. I can't believe this. Győzd meg Ominist. Hűha! How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Hú, bazd meg! Na bazd meg, na bazd meg! Az első komolyabb döntés, gecó. A játékba végre. Tehát most... Ominis mellé állunk. És azt mondjuk, hogy ez sokkal kockázatosabbnak tűnik, mint azt gondolnánk.
Mint azt Sebastian gondolná, vagy Sebastian mellé állunk, és azt mondjuk, hogy neki van igaza, és szükség van arra az erekjére. Hát figyelj, most már belementünk, akkor menjünk. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperium? Oh, Atya úristen! Na most ugye azt mondta a csávó, hogy mi van akkor, vagy én azt mondtam, hogy mi van akkor, hogyha nem magától teszi ezt, tehát mi bemondjuk az Imperióval az agyába, hogy mit csináljon. Most, hogy hangosan kimondod, abszurdnak hangzik, de van egy másik ötletem. Pontosan ezt javaslom. Nézzük a másik Now that you ötletet. say it out loud, it sounds absurd. But I have another idea. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. De... Most ez egy nagyon jó kérdés, most... Igen, most miért is vált, annyira bízik bennünk már a csávó, ez az Ominous, hogy... Simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Végül is nem árultuk el Sebastian-t. Egy szóval nem árultuk el, tehát ugyanazért a... Soha egy szóval nem árultuk el a Sebastian-t. Egyszer, de nem derült ki. Úgyhogy addig jó. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Tudsz repülni? Ja nem, mert... Hát nem. Úgyhogy akkor sétálunk. Egy kis dombból lecsücsülünk, csücs. Nagy a baj, nem? Van egy kis baj. I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. Miért ilyen füstös minden? Szerintem baj van. Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Azért mondom, bassz meg! Velkov's in trouble. They're under attack. Let's hurry. I've been fighting since that. Down! Stop us! This is way! Stay back! Imperium! A rendokos kurva anyját!
Az anyád úristen, itt védekezzel, itt a kurva anyádba védekezzél. Anyámat! Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Az a csávót, What ezt did my uncle utálom. expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Helyesen cselekedt. Azt tetted, amit You kell. did what you had to do. Így van. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Jó. Na, Salamon. Figyelj ide. Most mentettem meg a picsádat. Salamon. Salamon bátyja. What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are Ezt defending nem lehet visszacsinálni, megmentette a kurva hugát, bassz meg. everything I need to know. You Oké, megbocsátatatlan átok, de megmentettem egy családtagot, bassz nowhere near meg. Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Kurva anyád, bassz meg, meg lehet ölni. Meg lehet ölni. Jó, elmentem. Várjál. Elment játék mentése. Mert lehet, hogyha esetleg megölöm és ott hal kínok kínját, akkor... Hát én biztos, hogy megölöm, bassz meg. Nem lehet. Accio! Expelliarmus! Confringo! Bombarda! Hát... Nem lehet. Sajnálom, Sebastian, de... 11-es szín kell hozzá. Revelio! Hopp, itt van egy. Dugóhúzó, te a kék. Aha, értem. Értem. Jó. Wonder who lives here. Nem tudom. Mindjárt megtudjuk. Jó. Küldetés. Na még ezt nézzük meg. Ja, várjál, rosszat nyomtam. Térkép. Először Sebastiannel nyomolunk.
Ide? Pont ide kell jönni, nagyon jó. Jó. Beszélj Sebastian az alaksorban. Hát akkor kurvára nem ide kellett jönni, na mindegy. Köszi játék. Köszi. Ja, Isten. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. If only a new student were to help me with my study. Jó. Még a Sebastian-ös megcsináljuk, szerintem, srácok. És akkor utána vége van, sajnos elérkeztünk a végéhez. Megint. Ó, meg mielőtt beszélgetünk, még egy olyat megnézzünk, hogy az izéket beletesszük a... Ja, ezt nem tudjuk. Ez se jobb, mint a másik. Ez jobb egy fokkal. Ez jobb egy fokkal. Áll Istenek, nem nézek ki úgy, mint egy hülye. Jó. És most akkor Did you beszélhetünk. speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Jó. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. Na, ez a I'll lényeg. send you an hour when I have news. Ez a lényeg, srácok. Ez a lényeg, hogy legyünk jóba az emberekkel. Most nagyjából, most a nagybátyját leszarom, most az Ant meg a nagybátyját leszarom. A Sebastiannel legyünk jóba, az Ominiszt is leszarom, bár vele is jóba vagyunk valahogy, sikerült jóba lenni, de mindegy. Tehát ők nem érdekelnek. Tudjátok mit? Legyen még egy főküldi. Legyen akkor ez az igazgatósos. Ez hogy van? Itt akarok kijönni, igen. Szia! Bamus Gaminget olvastam először. Szóval szia Barnus, és magyarítás, kérlek szépen várj egy kicsit, mindjárt mondom neked. Ha itt maradsz egy picit, akkor megmondom neked. Mindjárt honnan töltöttem le, azt mondja, hogy TikTokon van a videó, az van lementve. Azt keresem most vissza a TikTok videót. Csak ez már nem most volt. Ez már nem most volt, úgyhogy... Pedig lementettem. Várjál, azt mondja. Gépi... Szia Dávid, szia! Várjátok, azt mondja. Jó. Jó, ez... Igen. Aha, tehát a gép.monster per games
oldalon fogod találni, g.monster per games, és ott ugye a Hogwarts Legacy-t, ha beütöd, akkor ott van egy ilyen, le kell tölteni egy WinRAR-t, és akkor azt kicsomagolod, és a benne lévő cuccot át kell másolni a Hogwarts Legacy-nak a mappájába. De minden leírást egyébként, hogyha beütöd, hogy Hogwarts Legacy magyarítás, van nagyon sok magyar youtuber, aki nem annyira ismert, viszont szerintem teljesen megbízható, tőle néztem. Magyarosítás per games, és ott fogod megtalálni egyébként. Merre kell menni? Mi van? Le kell menni az alaksorba, bazd meg. Szia Dávid egyébként, szia. Hogy megyek le az alaksorba? De. Nem. Jó, nézzük a központi csarnokot, várjatok. Igazán nincs mit. Ja, és teljesen élvezhető. Tehát szerintem úgy, hogy a gép, tehát ez ilyen képi fordítás, hogyha elfogadod, hogy nem ember fordította, nem gép fordította, néha vannak érdekes megszólalások, de ha elfogadod egyébként, akkor teljesen elfogadható a magyarosítás. Tényleg néha vannak benne vicces fordítások, de kit érdekel? Legalább érted, hogy mi a faszról van szó, ha nem tudsz magyarul, ugye? Angolul. Magyar. Srácok, hogy a fasz térképterem, hol a faszba van? Elküld a picsába, vágod, de nem is... Térképterem, hol a térképterem, bazzeg? Lehet, hogy megvan. Meg lesz, most lesz meg. Erre kell menni. Nézzek, hova küldene engem, látod? A térkép meg van bolondulva. Nézzek, hova küldene engem. Ez igen, azt itt a bejárat csókolom. What are you up to now? Jobb. Na beszélünk. Welcome back. Üdv újra itt nálunk. Na még ezt Hello, megcsináljuk. Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Ha itt vagy, Dávid, Have a és look majd at the szeretnél valamit mondani, akkor nagyjából Fortunately, negyed óra the van next hátra a trial is fairly live-ból. nearby. 20 perc. It's Hogwarts. Oké? As you know, I was headmistress És in my akkor utána time. My hívhatsz portrait nyugodtan. hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Oh ho ho! How will I gain access to the headmaster's office? Igazgató irodájába kell bejutni. Perhaps Professor Fig will know what to do. Ugye tudjuk azt a Harry Potterből, hogy Füge professzorral kell beszélni, igen, hogy ugye ez tehát kell valami varázslat ahhoz, hogy te oda felmenjél, mert csak úgy nem mehetsz fel. Ugye, nyilván. Revelio. És ő tudja a bánat a varázslatot. Hopp, hopp, hopp. Nagyon jó. La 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 la
még egyszer. Nagyon jó. Hopp. Mi van? Na füge professzor, figyelj ide. Mire oda jöttök 20 év? Hova kell menni? Ide, bűbájtan terem mellé. Jó. Köszönjük szépen. Hát öcsém, hát 800 év mire oda jutok. Hagyjál már. Így meg 3,5 perc. Na most egyen lejjebb kell menni. Majd eltaláltuk. Igen, találkoztunk már függe professzor úrral. Ó, nem kellett volna, mert ott van egy kurva izé, bassz meg. Jó, kezdjük a questet. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Komoly. Time is of the essence. Drink up and I shall explain more. És mi leszünk Black, baszod? De komoly! How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Ez nagyon komoly. De jó, ez nagyon komoly amúgy. Hülye! Mi vagyunk Black, baszod. Na. Ugye ez a Black család leszármazottja, ez nagyon fontos. Ez nagyon fontos. Szia, Dávid, szia. Úgyhogy... Do you have a moment, Professor? Persze. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and well, I did? Probably best not to discuss it here, sir.
I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Kelés elleni orvosság. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather... You call that a shine on those boots? Do Istenem, better. te komoly lehet. Ez When I nagyon witnessed durca what passes lehet. for magic in these halls, Ez nagyon komoly lehet. I heard the headmaster approaching. Viszont nem tudom, meddig tart a izénk, úgyhogy sietnünk kell azért. Elég szépen. Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor Black, how are you, sir? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the Jó, hours away. 100%, hogy most. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. És így lát apa? Professor Black. Bajusz, Professor, paszt. a word? Hát mindenki megállít, bazd meg, Again, mert professzor. It is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Azt hiszem, a jobb dolgod is van idővel. Hol van az, Manu? Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a headmaster? Chewing with your mouth open? Where are your manners? Kurva jó! Ez nagyon menő. Tudd meg a jelszó Scrope-tól. Aha. I hope it's not about anything I've been doing. Jó, nem állunk le beszélgetni, csak a tanárokkal. Bocsi, nem érek rá. Nem tudom, meddig tart a bájital, úgyhogy... Greetings! I mean, out of my way, children! Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. Az én I've vagyok. heard unsettling rumors of their escapades.
Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for... Soha nem fogom megérteni ezt az embert. Take some breathing room. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. And now I'm És most telling azt you that you mondom can tell neked, me. elmondhatod nekem. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Hűha, Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. anyám fasza. Ahem. The polyjuice potion's wearing off. Let's get out of sight. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Eddig tartottam úgy a fűzet? Hát azért milyen OP ez. Már bocsi. Ez kurva OP. Ez nagyon jó, zseniális. Meg elrendeltem egy pénteki szabadságot, úgyhogy péntekön már mehetnek haza a diákok. Kurva jó! Na, menjünk fel. Felvitézek a csatára, a szent szabadságot halmára. Gyorsabban. Ja. Hopp. Azt mondja, hogy 9, meg 1, 2, 12, tehát 7, tehát az. Jobb. Ott pedig fent, az pedig 15, meg 2, az 17, tehát 6. Ja, várjál, 6. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilyen, ilyen baziliszkusz, Úgy.
Nagyon jó. Egy faszas sál, azt be is nyomjuk szépen. Azt mondja, hogy így van. És egy 3-mal több sál. Nem rossz, de... Ja, nem rossz, jó van. Hopp! Revelio. Trollpáncél. I've always said that travel broadens the mind. Ez tele van. Tűzserlegek. Ó, menj már, mi a fasz. Haha, de komoly. Revelio. Ez tele van ilyen cuccal. De menő. Kentaur páncél. Jó! Na! Mehetünk is tovább. Itt jó sok XP-t tudtunk szerzni. Azért. Revelio. Es. Ah, ez nem nyílik. Nem nyílik. Menj már a picsába. De vagy nem is itt. Hogy is volt? Nem is itt volt a bejárat. Nem is itt volt az... Revelio. Nagyon jó. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Ah, nagyon komoly. Revelio. A kalap, a kalap. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Jó. I suspect there will be more to this than reading a book. Okay, jó. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Okay, jó. Has this been under the headmaster's nose? Megisszuk a kávéját. Hoppá, hoppá. Ez az emlékes izé. That must be the pedestal. Oké. Hopp! Belekerültünk a könyvbe. Hoppáré! És itt lesz a harmadiknak a izéje? A harmadik... Where am I? Mi a fasz? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve.
You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Ez amúgy Hogsmeade? Szerintem ez amúgy Hogsmeade. I should have run when I could. Ezek a halálfaluk? I need to time this just right. Bassz meg, majdnem észrevett, Getszó. I see. A staircase straight ahead. Mi a szar folyik itt? Guys. Mi történik itt? Menjünk lefele. Halál. Oké, jó. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. De miért álltunk meg? Most nem nagyon értem, hogy miért álltunk meg. Megvártuk, míg leszállnak. De oké, jó. Move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. Új, nagyon sokan vannak. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Megvárjuk. Úgyni. Nagyon jó. Ez de komoly izé már. Nothing this way, but more danger. I need to turn back. There's no getting past them that way. The doorway looks like closed tight. No way but forward, I suppose. Uh-huh.
Hűha! Hűha, guys! Now's my chance. Jó. That's the way forward. Titokzatos köpeny. Nem! I think I'm invisible. Nem! Nem, nem, nem! Nem mondod komolyan. Nem mondjátok komolyan. They can't see me at all. I can get closer to them. Azt a rohadt életbe bele. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Kaptunk egy izét. Egy köpenyt, láthatatlanná tévő köpeny. Ez de menő. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Titokzatos pálca. I've never felt such power. Na jó. Hát eléggé gyorsan lepipáltuk őket. Az anyád úristen, itt most már. Nagyon komoly, a helyzet nagyon komoly, gyerekek. Azt a rohadt életbe. Így ez egy főbossz lesz.
Bombarder. Defender. Bombarder. Defender. Bombarder. Hát valósít Sherlock, tényleg. Megisszuk a dolgokat. Ó, bassz meg. Baj. Az anyádot. Nézd meg, mögöttem van egy szaros faszfej. Halál is elment. Na mi van, halál? Na? Beszóltunk a halálnak, egy fuck you-t mutattunk a halálnak. Na. Elég érdekes ez a helyszín amúgy azért, belegondolva. Gondolom ez a harmadik párbajunk amúgy. A harmadik... nem párbaj, hanem vizsgánk. Hogy még képesek vagyunk. Arra... A simple stone. This must be for me. Ez mi ez? Titokzatos kő. Ó, ez lenne a izé? Az a kő, amit találtunk mondjuk lent a... Ja nem, az nem kő volt, az egy oltár, vagy mi volt az? You are far from finished. Pass through the mourners. She's gone. Oh, poor Neve. Let us always... May her memory be a treasure to us forever. Teljesít a kő próbáját. Teljesítem. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Igen. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness
does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Aha, és most megnézzük az ő emlékét is, tehát akkor végeztünk a izével. A cuccával. És most nagyon hangos lesz, úgyhogy készüljetek, mert le fogom halkítani. Sőt, már most lehalkítom, meg geci hangos lesz. Meg én az átvezető. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands, You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Mondjuk van benne valami, tehát ez egy olyan varázslat, amitől a rossz dolgokat elfelejt, kiveszi a szívéből. Amit tett, rossz dolog. Szerintem ez egy nagyon jó varázslat egyébként, de valamiért nagyon félnek a többiek miatta. Valamiért félnek a többiek miatta. Ja, közben összenyomom a hangot. Érdekes, érdekes, érdekes. Na fig, uram. Vagy mi? Ja, nem, az őrzőkkel kell beszélni. Itt a negyedik őrző. Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Lenyűgöző. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share. Hát akkor most átmegyünk tavaszra, és akkor szépen gondolom. I shall require time to confer with the other Jó. keepers. Meg van beszélve. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted. Mondjuk ez ennyire in tényleg nem goblin volt jó. silver. Igaz, true. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier.
Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Oké. Jó! Srácok, figyeljetek! Én azt mondom, hogy pluszként ez így nagyon bőven plusz volt. Úgyhogy én akkor itt elmenteném a játékot. Nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien itt voltatok, és még mindig ennyien itt vagytok. Nagyon aranyosak vagytok, viszont nekem mennem kell, intéznem kell a dolgokat mára. Mai nap nem hiszem, hogy már leszek. Sőt, biztos, hogy nem. Úgyhogy vasárnap fogunk találkozni délután leghamarabb. Addig is remélem jó lesztek, további jó hétvégét mindenkinek. Vasárnap este viszont biztos, hogy találkozunk. Sziasztok urak, sziasztok hölgyek, sziasztok. Bye bye.